Tóth András mondta azt, hogy nyilvánvalóan nem egy stadionbarát mérkőzés az Újpest-Ferencváros összecsapás, de a stadion felújítását követő első meccset leszámítva nagyobb kárt nem okoztak a vendégszurkolók. Bízzunk abban, hogy ezúttal sem lesz másképpen. 5-0-nál persze, hogy előtérbe kerülnek az indulatok. Nem látszik az újpestieken, hogy ezzel nagyon elrontották volna a kedvüket, persze nem nagyon lehet, azt hiszem, ezt megtenni, vagy legalábbis nem könnyű, bármennyire is igyekszik valaki. Bruckner László a ferencvárosi szurkolótábor irányába réved. Nem lett szép számukra ez a kora este. Nyert már Bruckner a Kaposvárral itt a Megyeri úton, a Szusza stadionban. Ezúttal a Fradival ez nem jön össze. Oda megy a játékvezetőhöz Bruckner László, és Rósa Dénessel együtt megpróbálja jobb belátásra bírni a szurkolókat. Talán azon gondolkodott, hogy ez az ő feladata-e, hogy megtegye, megpróbálja. Nagyon rövid ideje van még a Ferencvárosnál. Bruckner egyelőre úgy tűnt, hogy elfogadják, de lehet, hogy ez most válik el egy ilyen szituációban. Minden esetre becsületre méltó, amit tesz ő és Rósa, amit lehet megpróbál, hogy megnyugtassa a kedélyeket. Van, akiket nem lehet megnyugtatni. Sokszorosan nem csak duplán elkeserítő helyzet, ez azt hiszem a ferencvárosi szakvezető számára. A tagba szakadt szurkoló próbálja a tekintélyével visszatartani a többieket. Egyelőre helyiel közzel sikerrel. A bontási munkálatok azonban folytatódnak. És a dobálás is vége. Solymosi Péter lehívja a csapatokat a pályáról. Nem tudom, hogy ideiglenesen vége, vagy végleg vége, de rövidesen ezt is megtudjuk. Reménykedtek a felek, hogy nem lesz balhé, sőt, nem reménykedtek, több volt ez annál, bizakodtak. Ezért kapott például a szokásoktól eltérően, ahogyan azt a mérkőzés elején említettem, 500 jegyet a Ferencvárosi Szurkolók Szövetsége, azon túl, hogy 1000-et kapott a klub. Az újpestiek is úgy gondolták, hogy rend lesz, hiszen megbeszélések történtek ez ügyben, ígéretek voltak, de ezek nem valósultak meg. Komoly tanácskozás van egyébként itt a bírók között, hogy pontosan mi is történjen most, itt vannak az ellenőrök is egyébként már a pálya szélén, és hát egyelőre nyitva van az egyik kapu, ugye ott a ferencvárosi szektornál, ezért nem folytatódhat a mérkőzés a játékvezetők véleménye szerint. Az a sárga kapu, lehet, hogy azt hitték, hogy az aranykapu, bújjatok be rajta, jött a hívó szó, de a viccet félretéve nem túl vidám a helyzet. Nem először látunk ilyet, nyilván komoly büntetéseket osztanak majd ki. Az a nagy baj, hogy nem tudjuk ennek elejét venni sehogyan sem. Hosszú évek, de mondhatom évtizedek óta. Talán, hogyha nem csal az emlékezetem, akkor régebben sűrűbben fordultak elő ilyen esetek. Gondolok itt a 80-as, 90-es évekre. Szerencsére ma már ritkaság számba megy ez, de sajnos nem sikerült teljesen kiírtani. Bruckner László áll itt mellettem, sajnos a pálya közepén állunk 75 perc után. Mit mondott a szurkolóknak? Nehéz, egy ilyen rangadót elveszítettünk, úgy gondolom, hogy a mérkőzés első félidőben jól kezdtünk, de a kiállítás az döntően befolyásolta a mérkőzés kialakulását.
teljesen mindegy, hogy a Ferencváros hol játszik, ki lehet 10 emberrel is nem állhat be védekezni, főleg nem egy Újpestnél. Tehát kockázatot vállaltam azzal, hogy megpróbáltunk, hogy hátra tudunk egy gólt rúgni 2-0 után. Nem úgy jött össze, úgyhogy sajnálom a szurkolókat, mert ugye tudom, hogy mind a két szurkolótábornak ez egy életérzés, élethalál kérdése. Én fölvállaltam azt, hogy oda mentem, próbáltam őket csitítani, ennél többet a magam részéről nem tudok tenni. Köszönöm szépen. Valóban elkeseredett Bruckner László, ahogyan azt sejthettük is. Láttuk, hogy a Ferencváros nem adta fel a szépítés, a gólszerzés esélyét, de erre gólokat kapott, de közben úgy látom, hogy Mészői Géza is ott áll már. Igen, egy darabig úgy tűnt, hogy az Újpest szurkolók rontják el az estét azzal, hogy 2-0-nál bedobálták ugye a füstbombákat, most viszont a ferencvárosi szurkolók balhéznak, ugye az eredmény miatt nyilván. Mit tehet egy ilyen helyzetben a vezetőedző? Próbálja mozgásra bíztatni a játékosokat, gondolom nem lenne jól lemerevedni meg ilyesmi. Hát a legfontosabb az természetesen a játékosoknak az épsége, hogy ne történjen semmi probléma, és persze a sérülés is, de remélem, hogy nem lesz balhé tovább, és folytatódik majd a játék. Gondolod, hogy van erre esély? Mindenképpen, természetesen. Én azt hiszem, hogy egy pár perc, és folytatódni fog a játék. Nagyon bízom benne. Köszönöm szépen. Mindannyian így vagyunk ezzel. Lassan talán kezd rendeződni ott a helyzet, a nyitva maradt kapu környékén. Minden esetre visszatérve Bruckner László szerepére, úgy vettem ki a szavaiból az utolsó félmondat hangsúlyából, hogy nem járt fényes sikerrel, amikor a szurkolókhoz fordult, és nem feltétlenül olyan volt a fogadtatás, amit optimális esetben remélhetett volna ettől. Tény, hogy nem hozott be védőt, megpróbált megfelelni nyilván saját, illetve a szurkolói elvárásoknak is. Ebből az lett, hogy súlyos vereséget szenvedett a 10 emberrel játszó ferencvárosi csapat. Függetlenül attól indokolt, mindezt már múlt időben kijelenteni, hogy van még hátra lejátszandó negyed óra a mérkőzésből. Egervári Sándort láthattuk megint, magyar válogatott szövetségi kapitányát. Kedden még itt volt jelenése ott a Kispad környékén, hiszen Moldovát itt fogadta a magyar csapat egyébként. Hozzáteszem, kicsit eltérve most már a rendbontástól, hogy ahhoz képest persze most már úgymond szétgyilkolták a pályát a játékosok, de ahhoz képest, hogy itt esett az eső kedden és úgy futballoztak a csapatok, valamint hogy micsoda eső zúdult egész Budapestre ma délelőtt, illetve a nap folyamán, ma meg esőzött tegnap is, nem olyan rossz a pálya talaja. Az újpesti szurkolók megállás nélkül énekelnek. Számukra mindenképpen fiesta ez a mérkőzés, és az euforikus hangulat, amelyről a két szakvezető beszélt, elsősorban Mészői Géza használta ezt a kifejezést emlékeim szerint, valóban megvan náluk, és a tiszta fej is megmaradt az újpestieknél. Persze tény, hogy ehhez hozzájárult a kiállítás, utána ráadásul rúgtak még egy gólt, villámgyorsan már könnyebb volt nekik. És hát a Ferencvároson most a sor, hogy összeszedje magát ezután a súlyos vereség után, ami nem egy a sok közül, már nem mint hogy olyan sok veresége lenne a Fradinak, de nem egy a vereségek közül, akkor fogalmazzunk így. Ez a második mérkőzés ebben a szezonban csupán, amelyet elveszít a Fradi. Különösen a szurkolók szemében, de azt hiszem, hogy a játékosok esetében sem az ő fejükben és más helyet adni el, a szívükben is egy ilyen derbi. Várják a fejleményeket itt Bruckner Lászlóék, Lipcsei Gábor mellette. Öccsének Péternek a reszortja volt ilyen esetekben, hogy rendet próbáljon teremteni ott a szurkolók között, ő ment ki többnyire, és most megpróbálják folytatni a mérkőzést.